Sziasztok! A mai videó arról fog szólni, hogyan állítsuk be a gyors billentyűket. Szerintem nem kell ecsetelni, hogy miért tök hasznos ez, hogy a munkameneteteket megkönnyítse, szóval nézzük is meg. Beállítások, munkakörnyezet, és itt van egyből, hogy gyors billentyűk. Rámentek, és én személy szerint azt szeretném beállítani, ha rámegyek egy tárgyra, akkor előtérbe hozza, vagy háttérbe hozza a tárgyakat, attól függően, hogy a felfele vagy a lefele gombot nyomom. Tehát mindjárt kikeressük, hogy hol van a rendezés, és azon belül megjelenítési sorrend, előrébb hozás, erre rámegyünk, hogy előrébb hozás, és benyomjuk a felfele gombot. Simán csak hozzárendeljük, a hátrébb hozásra benyomom a lefele gombot, és hozzárendelem. Rányomom, hogy oké, tehát elvileg, hogyha nyomom a lefele gombot, 1, 2, 3, lejjebb vitte. Másikat is megpróbálom, lentebb viszem, teljesen jól működik. Föntebb hozom, fölfele billentyűt nyomtam. Bármilyen billentyű kombinációt be tudtok állítani, ne hopozzátok a saját igényeitekre állítani, mert megkönnyítitek az életeteket. Sziasztok! Találkozunk a következő videóban.